akkor becsukatja a boltot. Hát nálunk sajnos nem ilyen a helyzet, mert tudnék sok példát mondani borzalmas munkákra, és mégis még jutalmat is kap talán, most kicsit gúnyolódom, de önöknek is van biztos ilyen tapasztalatuk. Szóval először is tisztázzuk azt, hogy a biztonság érzetű, a biztonság fogalma az a valószínűséghez nagyon erősen kötődik. Mert miért biztonságos egy bizonyos repülőtársaság repülőgépe, és mondjuk azt, hogy nem biztonságos egy másik fajta társaság gépén utazni? Hát én azt hiszem, hogy sokféleképpen lehet ezt a dolgot magyarázni, de egy elfogadható elképzelés a biztonság fogalmáról az, hogy ha egy repülőtársaságnál valamiből érezzük, tudjuk, megtapasztaltuk, hogy kicsi a valószínűsége annak, hogy baj van ott a gépekkel, akkor az biztonságos. Ha pedig elég gyakran fordul elő a gubanc, akkor azt mondjuk, hogy na hát erre ne szállj fel, ez nem biztonságos. Nem akarok további filozófiai kérdésekbe belemenni, csak leszögezem, hogy a biztonságot most vegyük egy az egybe valószínűséggel mérendőnek, jó? Tehát biztonság mérőszáma az a valószínűség. Ezt azért hangsúlyozom itt ki, mert könnyebb úgy megfogalmaznom a most következő dolgokat, hogy a biztonság szót használom, és nem a valószínűséget. Nos, hát tegyük fel azt, hogy nézzük csak azt, hogy ki szereti a krumplis tésztát Magyarországon, és ki nem szereti. Ha véletlenszerűen választunk egy embert, akkor P a valószínűsége annak, hogy az ember szereti a krumplis tésztát. Tehát az ország lakosainak P-ed része szereti, az 1 mínusz P-ed része nem szereti. Na hát elhagyom a krumplis tésztát, és maradok a száraz, unalmas A eseménynél. Tehát tegyük fel, hogy egy esemény valószínűsége egy A esemény valószínűsége P, és hát az az érdekes, hogy itt a P-t nem ismerem. Tehát tegyük fel, hogy P-t nem ismerem. És nincs rá elméleti lehetőségem, vagy ha van, akkor az valamiért nem működik, hogy ezt a P-t elméletileg kiszámítsam. Tehát a P-t kísérleti eredményekből akarunk közelíteni. Hogyan lehet egy valószínűséget kísérleti eredményekből közelíteni? Úgy, hogy végzünk n darab kísérletet, x-el jelölöm azt, hogy hányszor következik be az A esemény, és akkor a relatív gyakoriságot, aminek most nem adok betűvel nevet, hanem így szavakkal odaírom, kiszámolom, a bekövetkezések száma osztva n-nel. Érdemelne ez az relatív gyakoriság is egy betűjelet, mert ő is egy valószínűségi változó, csak mégis nem jelölöm y-nal, hanem kiírom, hogy én vagyok a relatív gyakoriság, amit x per n-nel értelmezem. Na most először is tisztázzuk. Az x eloszlását remekül ismerjük. Ugyanis nagy n darab független kísérletet hajtunk végül az eseményre, és nézzük, hogy közül hányszor következik be az A esemény, akkor ez egy binomiális eloszlás, nagy n a rendje, és kis p a paraméter, vagy hát nagy n és nagy p a két paraméter értéke. Nos, jól tudjuk, hogy binomiális eloszlás esetén a várható érték a két paraméter szorzatával egyenlő,
és a szólást is már megtanultuk remélhetőleg. Gyök alatt n-szer b-szer 1 mínusz p. Ugye a szólást úgy számoltuk ki, hogy a variancia négyzetgyöke, a variancia volt a második momentum mínusz az első momentum a négyzeten, tehát a második momentumot kiszámoltuk, abban volt valami p négyzetes dolog, és akkor kivontuk belőle az n-szer p-nek a négyzetét, egyszerűsítettünk, stb. Hát ez jön ki. Na most, ezek után nézzük a relatív gyakoriságnak az eloszlását. Lehet, hogy azt higgyék, hogy itt valami becstelen dolgot csinálok. A relatív gyakoriság is egy valószínűségi változó, csak az ő lehetséges értékei azok nem nullától n-ig futva az egész számok, mint a x esetében, hanem hát az x el van osztva n-nel, tehát a lehetséges értékek azok a 0 per n, 1 per n, 2 per n, és így tovább n per n, amit egynek is hívnak, de most így írom le. És hát ezeknek a nem egész értékeknek a valószínűségeit is meg tudjuk éppenséggel mondani, ha akarjuk, ha kell, mert a 2 per n értéknek erre a valószínűségváltozásra vonatkoztatva pont ugyanannyi a valószínűsége, mint itt a 2-jé volt, tehát a képletét is meg tudnám mondani. Úgyhogy bizonyára azt szoktuk meg eddig, hogy egy diszkrét valószínűségi változó egész értékeket vesz fel, ilyeneket tárgyaltunk, de ez egyáltalán nem kell, hogy így legyen. Tört vagy akár irracionális értéket is felvet egy diszkrét valváltozó. A diszkrétségnek a lényege az, hogy megszámlálhatóan végtelen sok lehetséges érték, és ennyi. Nos, nem is ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy a várható értékét és a szórását is meg tudjuk mondani. Ehhez még arra sincs szükség, amit itt magyaráztam, igazából amit magyaráztam, arra egyáltalán nincs itt szükség, csak mégis úgy gondoltam, hogy fel kell hívnom az önök figyelmét, hogy nehogy valami bizonytalanság érzetük támadjon, hogy hát itt nem egész számok, akkor hogy lesz ez valvált, nem? Jó? Nos, a várható értékét a várható értékre vonatkozó egyik szabályunkból mosolyogva megmondjuk, mert ha az x-nek a várható értéke valamennyi, és a relatív gyakoriságot úgy kapjuk az x-ből, hogy osztunk n-nel, akkor a várható értéket is el kell osztani n-nel, tehát akkor n-szer p-t osztom n-nel, vagyis p. A szórás pedig, az x szórása itt van, akkor az x elosztva n-nel, mennyiségnek a szórása az lesz az eredeti szórás, amit ide írok, osztva n-nel. Be lehet mászni az n-nel a gyökjel alá, és akkor valakinek jobban tetszik, akkor így fogja leírni. Vagy talán úgy is lehetne, hogy külön egy gyökjel a számlálónak, külön egy gyökjel a nevezőnek. Na ez már így mindegy. Remélem, hogy amit eddig mondtam, azt mind könnyű szerrel tudták követni, mert hát nem volt benne igazából semmi újdonság az eddigiekhez képest. Nos, abban is bízom, hogy mindenki emlékszik arra, amit egy hete beszéltünk meg, hogy x eloszlása közelítőleg normális eloszlás, és hát a normális eloszlást a két paraméterével, a várható értékkel és a szórással jellemezzük, tehát n-szer p lenne a várható érték, és szórás az a gyök alatt n-szer p-szer 1 mínusz p, de nem érdekel most engem az x annyira, hanem inkább az x per n, a relatív gyakoriság,
ra is alkalmazom, hogy normális eloszlású valváltozó n-nel elosztva nyilvánvalóan normálist ad, vagy ha úgy tetszik, a relatív gyakoriság is bizonyos valváltozók, független valváltozók összege, tehát mindenféleképpen normális eloszlású, és most kihangsúlyozom, hogy kis p a várható értéke, és gyök alatt p-szer 1 mínusz p per gyök n a szórása. No és akkor most felvetek egy kérdést, ami itt a közvéleménykutatás kapcsán egy természetes kérdés, hogy ha én azt szeretném, hogy a relatív gyakoriságnak a valószínűségtől való eltérése kisebb vagy egyenlő legyen, mint egy bizonyos epsilon szám, egy jó nagy biztonsággal akarom, hogy ez bekövetkezzen, akkor mekkora n-et válasszunk, hogy hát ez a valószínűség, ez, hát most milyen betűt írok, egy Q valószínűséget írok, a Q az persze itt egyhez közeli akar lenni, úgy értelmes a kérdés, az epsilon az pedig nullához közeli, tehát pici az epsilon, nagy a Q, egyhez közeli a Q. Hány kísérlet kell ahhoz, hogy ez így teljesüljön? Na most egy picit iszom a teámból, önök pedig tényleg emészszék meg, hogy erről szól a dolog, amit meg kell beszélnünk. Ezt az, inkább azt mondom, hogy legalább Q, jó? Úgy kicsit egészségesebb lesz így.